jegyzőkönyvünk, a június 20-ai, valakinek hozzászólása van egy jegyzőkönyvhöz? Nincs, ha nincs, akkor szavazunk, a mellett elfogadjuk. Tartózkodik, ellenáll, nincs. Azok tartózkodik, nincsen. Akkor megkérem a programot, hogy mutassam a mai 4 napi rám, 20-szor, de eljutott a vége. Sőt, 6 A mai ülést 4 pontban hívtuk össze a napirendben, ezek a következők. Módosítani és kiegészíteni azt a 16-os határozatot az idénről, amely Barótvárosi Kórház organogramját és státusjegyzékét érinti. A második napirendi pont keretében jóváhagyni Barótvárosnak a Barótvárosi Kórházzal való együttes részvételét egy a kórház digitalizációját szolgáló programban, egy projekt leadása által. Harmadik napirendi pont keretében módosítani a költségvetésünket, negyedik napirendi pont keretében pedig egy de minimis, tehát csekély összegű támogatást nyújtani a Transzlok RT-nek a tőzsdőkéje növelése révén. Ugyanakkor javaslom, hogy egy 5. és 6. napirendi pontot is vegyünk be. Az 5. napirendi pont arról szólna, hogy hozzunk elvi határozatot arról, hogy azt a területet, amelyet a bölcsőde számára szántunk, tesszük a belterekbe, és a 6. napirendi pont keretében egy korábban már a napirenden lévő, de akkor levett, viszont a mostani egyeztetések alapján újra feltett határozatot terjeszték elő, amely a technika telepén található egyes ingatlanoknak a város tulajdonával való betelepényezéséről szól. Kérem tisztelettel akkor, hogy ezt a módosított 6 pontos napirendet fogadják meg. Szavazzunk ki a labát, hogy átadjuk a módosított formában. Tartózkodik, ellenáll nincs senki. Elkezdjük rá a tudatba. Köszönöm szépen. Az első napirendi pont keretében javasoljuk, hogy a Barótvárosi Kórház organogramját és státusjegyzékét a következőképpen módosítsuk. 2 pontban történik ez a módosítás. Az egyik, hogy a belgyógyászati osztályról egy ápoló posztot helyezzünk át a sebészeti osztályra. A második pont keretében pedig hozzunk létre egy olyan egyedi állást, ez a posztunik, amelyre tudnak alkalmazni szakembert azért, hogy az újonnan funkcióba léptetendő digitális röntgen kezelését tudják elvégezni. Kérem tisztelettel ennek a javaslatnak az elfogadását. Kérem a komissziót, a 3-as komisszió. A szakbizottságról beszéltük és elfogadásra javasoljuk. Valakinek hozzászólása? Nincs. Akkor szavazunk ki, ha már egy elfogadjuk az eredeti formában. Köszönöm szépen. A második napirendi pont keretében kérem a tisztelt képviselőket, hogy hagyják jóvá Barótvárosnak a Barótvárosi Kórházzal partnerségben való részvételét egy olyan pályázaton, amely a reziliencia program keretéből a kórházak digitalizációjával foglalkozik. Felolvasom a címét: Modernizarea sistemelor informatice și infrastructurii digitale Spitalul Orășenesc Baraolt című projektet állított össze a kórház, és ezzel fel is kérem tisztelettel Málca Gabriel, a kórházmenedzsert, hogy ismertesse ennek a projektnek a világítét. Tisztelettel köszöntöm a tanácsi területet, tanácsos urakat és hölgyeket is minden jelenlévőt. Ez az Európai Uniós pályázat július 10-én került kiírásra a reziliencia projektén belül, és elsősorban a kórházaknak a szoftver és hardware rendszerének a felújítására vonatkozik. A Baróti Kórházban jelenleg működik digitális szoftver, a klinikai szoftver, amely a betegek adatait, a betegek fisáját, úgymond kórlapját tartalmazza, azonban ez a digitális rendszer felújításra szorul, mert ezen rendszeren belül nem lehetséges egyelőre az, hogy online programálhassanak a betegek a különböző konzultációkra. Nem lehetséges az, hogy a családorvosok vagy a
többi kórház, elsősorban a megyei kórház és a megyében lévő más kórházak hozzáférjenek ezekhez az adatokhoz. Például, ha elkészül egy röntgenfelvétel, vagy elkészül egy laboratóriumi eredmény, akkor az digitálisan letölthető legyen számukra, tehát követhető legyen a betegnek az állapota, és azon kívül ezek a dolgok nem, tehát nincs egyelőre a betegnek olyan kórlapja, amiben minden részletes jelentés található. Ezért úgy szerettük volna, hogy ezt a rendszert kicsit kibővítsük, és lehetővé tegyük, hogy legyen a betegnek elektronikus saját kórlapja, hogy hozzáférjenek a beteg, a családtagok és a családorvosok és a többi kórházak ehhez a kórlaphoz. Úgy követni tudják a betegnek a gyógyulási fejlődését, és lehetőség legyen az online programálásra. Jelenleg csak telefonon lehet bejelentkezni különböző vizsgálatokra. Azon kívül ajánlatot kaptunk egy olyan másik kiegészítésre, amely lehetővé teszi, hogy egy tableten keresztül az asszisztensek és az orvosok akár a beteg ágya mellől is fel tudják írni a kezelést, be tudják jegyezni a különböző tudnivalókat a beteg honlapjában. Ugyanakkor a betegeket azonosíthatnánk egy leolvasott, vagy ilyen kódebárat tartalmazó karkötővel, hogy ne lehessen összetéveszteni, hogy kinek mi van felhívva, és azon kívül ezt az egész rendszert hozzákapcsolnánk a most meglévő rendszerünkhöz. Mikor mi ezt elkezdtük nézni, hogy vajon mit lehetne fejleszteni ezen a rendszeren, akkor rájöttünk, hogy ez mind szép lenne, viszont nem elég biztonságos és nem elég performáns maga a hálózat sem. Úgyhogy ezen projekt keretén belül szeretnénk felújítani a hálózatot egy teljesen modern, üvegszálas belső hálózatra, amely biztosítaná az adatoknak a biztonságát sokkal magasabb szinten, egy úgynevezett 802.1-es biztonsági szinten, amit előír az Európai Unió, és ezen kívül egy elektronikus beléptető rendszert is szeretnénk. Ez lenne a szoftver fejlesztés része. A hardware fejlesztés része az úgy néznek ki, hogy a meglevő számítógépek közül azokat, amelyek régiek és nem megfelelőek már ehhez a rendszerhez, azokat kicserélnénk, és azon kívül nyomtatókat, nagy kapacitású nyomtatókat vásárolnánk még a különböző pontokra, például a Fischerbe és más helyekre, ahol szükséges. Ahhoz, hogy ez létrejöjjön, a pályázatnál két komponens kötelező volt mindenképpen megpályázni, a szoftver részét is, és a hardware részét is. Tehát mikor mi legelőször megláttuk a pályázatot, azt hittük, hogy inkább hardware-rel lesz kiírva, de ez nem így van, hanem inkább a szoftver része az, amire hangsúlyt fektet ez a pályázat, és ezért nagyon fontos, hogy ezek a komponensek benne legyenek, és ezzel előre tudnánk lépni. Ami még fontos, hogy ugyanezzel a rendszerrel, ugyanezzel a szoftverrel dolgozik a megyei kórház és a Kézdivásárhelyi kórház is, úgyhogy így a kommunikáció sokkal egyszerűbb lenne a megyei kórházzal, tehát ha betegeket tovább utaljuk a megyei kórházhoz, akkor ott is követhető lesz a betegnek a teljes kórlapja azok által. Körülbelül ennyi lenne. Még azt szeretném elmondani, hogy 250 000 euró plusz teleára pályázhat egy városi kórház, természetesen a megyei és a municipiumi kórházaknál ez az összeg sokkal duplája. Ebben szeretnénk, hogyha a polgármesteri hivatal segítene és ezt a partnerszerződést aláírnánk. A tanácshatározatnak következő pontjai vannak. Egyrészt, hogy jóváhagyja az önkormányzat, hogy a Balogh város nevében pályázni, partnerségben pályázni. A maximális összeget ennek 250 000 eurónak a megfelelője 1.462.113 és 12 penny.
Ugyanakkor, hogy nulla le a hozzájárulás, viszont amennyiben mégis pluszköltség merülne fel, akkor azt az önkormányzat teljesen fel kell vállalja. Ugyanakkor hivatalosítjuk, hogy 2018-as év folyamán 3936 beutalás történt a Városi Kórházba, főhatalmazzák a polgármestert, valamint a menedzserasszony, hogy mindazokat a dokumentumokat, amely a pályázatos szükséges, valamint a finanszírozási szerződést írhassa alá, és magát a partnerségi egyezmény jóváhagyását is, aláírását is jóvá kell. Kéne tisztelettelnek az elfogadását. Valakinek hozzászólás az államszintapos kérdése esetleg? Hogy ez a tudat? Nekem még annyira nem kérdés, hogy azok ami esetleg őrizve a pályát egyenlőre, akkor ebből az hogy néz ki alapján? Melyik is költségek vannak, azokat körülbelül mennyi az fejlesztőleg, amivel fogalmam sincs. Tehát azért nem lehet tudni, mert hogy ebben a pillanatban úgy néz ki, hogy egyetlen lehessen kell hozzájárulást. Viszont az összeg az ugye megszabad. Hogyha tegyük fel, most úgy árazza be a pályázatnak az előállítója, hogy egy laptop belekerül 100 lejbe, vagy bármi. De valójában, amikor a megvásárlásra kerül sor, akkor a 101 lej lesz, vagy 110 lej, akkor a pályázatban beírt összegén felüli reális összeget azt kell megfinanszírozni. Úgy működik, mint az összes többi pályázat. De nem dupla nem tudjuk. Egy kicsit félelmem van, mert ugye megnyertük a pályázatot az iskolák felszerelésére is, és csak Romániában a következő másfél évben több mint 1 milliárd eurót szeretnének erre költeni. Ez azt jelenti, hogy óriási lesz a kereslet. A kínálat az nem szokott egyik pillanatról másikra úgy megnőni, tehát valószínűleg drágulások lesznek. Tehát mindig ez van, amikor egy programot indítanak egy adott típusú eszköz beszerzésére, akkor a kereslet megnő, a gyártási folyamat az kb. Ugyanaz, és ezért biztos, hogy kell számolni, arra lesz valamilyen őrész, de én akkor is azt mondom, hogy ezt a projektet kellene támogassuk, hogy mennyi lesz, azt akkor tudjuk meg, amikor odaérni. Számolni kell. Igen, tehát a kollégina ideadta a nem eligibilis költségeket, de úgy van, hogy például a TVA-nak az értéke, ami az eligibilis költségekhez tartozik, ez nem eligibilis, de elszámolható az állami költségvetésből, pontosan úgy, mint a többi. Itt a többit igazából nincs értelme felsorolni, mert olyanok, amelyek nem tartoznak ide, tehát személyzeti költségeket nem generál, hiszen ugyanaz a személyzet biztosítja, adminisztratív költséget nem generál, mert ugyanabban a rendszerben megy, amiben a pályázat, amiben a kórház működése amúgy természetbeni hozzájárulásnak el se képzelhető, tehát ezeket igazából nem kell részletezni. Szóval valószínűleg lesz egy rész, hogy megnézhetem. Először is örülnek, hogy van egy ilyen dolog, ezt már Lozsadi doktor egy pár tanácsüléssel ezelőtt említett, hogy jó lenne, most úgy hogy meg lesz. Nekem kérdésem a érdekességről, hogy kuriózum, hogy miért pont a 2018-as betegszám? Elmondom. Azért, mert 2020-21-es éveket nem veszünk figyelembe, mert akkor pandémia volt, és emiatt semmilyen pályázaton nem kérik ezeket az éveket, mert nem reálisak. És a 2019 és a 2018-as év közül kellett választani, hogy melyik évnek a betegszámát mondjuk, és nekünk ez volt a kedvező. Köszönöm szépen. Ha nincs több, akkor az egyes szokás, Szakbizottsági tárgyaltuk és elfogadásáról. Kettős szakbizottság. Bizottság szintén elfogadása. Szavazunk ki, a mellett, hogy elfogadjuk. Tartózkodás, ellene nincs A harmadik napirendi pont keretében költségvetés kiigazítási javaslat következőképpen. Valószínűleg visszaemlékeznek az önkormányzatok képviselők, hogy az eredeti, a kezdeti költségvetés elfogadásakor elkezdtük, hogy néhány költségtípusból az első 3-4 évet tudtuk előre tervezni, és akkor ez azt jelenti, hogy kell módosítsuk a költségvetésen. Egyrészt vannak olyan összegek, amelyeket nem költöttünk el eddig, és szeretnénk átcsoportosítani, másrészt pedig vannak plusz jövedelmeink, amelyeket be kell fogni. A fizetési alap keretén belül azt meg nem haladva, csak az egyik
típusú alkalmazotti rétegtől a másik típusú alkalmazotti rétegig 27 000 telet kell mozgósítsunk. Diákok közszállítására a következő negyedévről előrehozunk 80 000 lát, és máshol használjuk fel, mert hogy minden számlánk a diákok szállításával ki van fizetve, ami az elmúlt tanévet illeti, és a következő számla az majd októberben fog keletkezni a szeptemberi szállításról, és szeptemberben minden évben költségvetés kiegészítést kaptunk eddig, most is számítunk rá, hogy nagy szükségünk van rá, reméljük, hogy ez meg is érkezik, és akkor októbertől ezek a dolgok helyükre kerülnek. Valamint, mivel megjelent ez a megtakarítási és költségcsökkentési kormányrendelet május 15-től lépett érvénybe, bizonyos előre betervezett dolgokat nem tudtunk ennek a rendeletnek az értelmében megvásárolni, tehát itt is van egy 35 000 lejes összeg. Ez 142 000 lehet jelent. A többletbevételünk pedig a következőképpen alakul, tehát augusztus 20-ai dátummal 13 000 lejjel haladtuk meg az egész éves saját bevételünket. Ez egy nagyon fontos dolog, hiszen azt jelenti, hogy amit december 31-ig terveztünk, azt már augusztus közepén meg is haladtuk, tehát 8 hónap se telt el, és már megvalósítottuk a 12 hónapi betervezést. Ez főleg annak a következtében van, hogy egyre szigorúbb és következetesebb elmaradás legyen az adó, illeték, lakbér, vízdíj, behajtási eljárásokat követünk, és ezért gyakorlatilag évtizedes tartozásokat tudtunk felszámolni, és nagyon sok folyamatban van. Ugyanakkor 25.350 lejt kaptunk pluszban TVA-ból, valamint 25 000 lej visszatérő, ami egy olyan alap, hogy a 2021-ben a medve elővigyázatossági intézkedésnek következtében kellett kössünk egy szerződést, egy készenléti szerződést egy állatorvosi rendelővel, valamint egy vadásztársasággal, amelynek havonta fizetünk a törvény értelmében 1000 lejt a készenlétre, hogy amikor jön a medve a beállítelekre, akkor azonnal álljanak rendelkezésünkre, ezt az állam megtéríti, eddig nem térítette, most egyben megtérítette a 2 évet, tehát itt keletkezett 63.350 lej. A 142 000 lej összeadva, tehát 205.350 lej költségvetést módosítottunk, és ezeket a legsürgősebb kiadásaink fedezésére fogjuk fordítani. Itt főleg villanyszámlák vannak, amelyek érthetetlen módon még 2018-as aktív, meg reaktív, meg nem tudom milyen energiát tartalmaznak. Ezeket ebben a pillanatban is vizsgáljuk, mert hogy nem értjük teljes egészében, viszont vannak más fő kiadásaink is, amelyeket kell fedezni. Tehát kérem tisztelettel a költségvetés ilyen módosítása javaslatának az elfogadása. Valakinek kérdése? Nincs. Egyes szakbizottság. Szakbizottság megtartott és ápolásra javaslunk a állítást. Ki van abban, aki átfogadjuk? Tartózkodunk, együtt. Köszönjük szépen. A negyedik napirendi pont keretében teszünk egy hosszú történet végére pontot. Még a tavaly novemberben hoztunk határozatot arról, hogy költségvetésünk beruházási táblázatát megmódosítjuk, és azért, hogy továbbra is az erdővidéki gyerekeket minden faluból, most arról beszélek, amely nem hozzám tartozik, hanem községek, falvaiból tudjuk eljutatni a mi iskolánkba, a liceumba, ezért a transztok eltét, amely 100%-os tulajdonában van a városnak, felszereljük olyan autóbusszal, amelyen részt venni azon a koncesszión, amelyen a következő évekre koncessionáljuk a szállítási útvonalakat. Tehát novemberben fogtunk neki, most tudunk pontot tenni a végére, különböző határidőket, különböző intézményeknek jóváhagyását meg kellett várjuk, de most már itt vagyunk, úgyhogy gyakorlatilag egy de minimis típusú támogatással megnöveljük a transztok RT törzstőkéjét, és ez a törzstőke nem pénzben, hanem a 4 megvásárolt autóbusz formájában fog megérkezni a transztokhoz. Így véglegesen a számokat ki lehet adni, és amikor a licitetnek egy része lejár, újraindítják, akkor tud ezzel jelentkezni a transztok RT, és hogyha megnyeri, ebben nagyon bízunk, mert hogy nagy tolongás nincs, hiszen ezek a fugarok nem arról híresek, hogy milyen jövedelmezőek lennének, akkor ismét biztosítva van a következő évekre, hogy minden egyes erdővidéki faluból a gyerekek be tudnak jönni ide iskolába. Igazgató? Igen, hát erről van szó, és köszönöm szépen a tanácsnak, hogy ezt a lehetőséget megadták a tanácsnak, és éltünk vele, hogy
kapjunk 4 milliós, csak már tudjuk beírni valahogy használni. Hát most ez a jóváhagyás következtében most már is történik. Kérem tisztelt az elfogadást. Valakinek kérdése hozzászólása? A létszerűről beszélt, a fogalmastörő az nem az autóbuszokit jelent az útvonalon. Természetesen. Így is értettem, hogy esetleg nem lett volna. Tehát az útvonal koncesszionálása gyakorlatilag. Más valaki? Nincs egyes komisszió? Komisszió megzajlódik és átoldása javasoljuk. Kettős komisszió? Kettős bizottság is elfogadásra javasoljuk. Szavazunk ki a mellett, hogy elfogadjuk az egész formában. Tartózkodik valaki? Nem. Ellenállás egyetet. Úgyhogy köszönjük szépen. Azt mondjuk, vásároltuk az erdővidéki lakosság és főleg a gyerekek javára, mind a végső kedvezményezettjei. Az 5. napirendi pont keretében javaslom egy olyan elvi határozat meghozatalát, amely a bölcsődének szánt terület belteljesítését célozza. Ezt a Nemzeti Befektetési Társaság kérte, hogy hozzuk meg ezt a határozatot a következőképpen. Röviden összefoglalva vásároltunk 2 telket a kórházzal szemben, az új utcával szemben. A 2 teleknek a külső része viszont kültelek. És amikor megpályáztuk és megnyertük a bölcsődés pályázatot, akkor próbáltuk elhelyezni az egészen. Akkor derült ki, a külső része kültelek, hiszen a régi 25 éves pubban ez nem volt befoglalva, gyakorlatilag az emelkedő tetején húzódik a belteleknek a határa. Azon belül nem tudtuk elhelyezni, mert hogy ott megy a magas feszültség, azt hiszem a 20 kV a magas feszültség, és akkor a Cseneivel következő beszélgetést folytattuk, vagy fölvállalja a város, hogy azon az oldalos részen, ahol a 63 méterben közel 4 méter emelkedő van, a pályázaton kívül önerőből egyenesbe hozzuk a területet, ami számításaink szerint kb. 1,8 millió lett volna, vagy pedig akkor elindítjuk a belteljesítési folyamatot, hogy azt a külső részt, amely már egy majdnem teljesen simma, placa tetején az belteljesítjük. És akkor ezen az úton indultunk el. Emlékezetes, hogy ezeket a területeket átadtuk a Cseneinek a tavalyi 108-as határozattal. Ugyanakkor a költségvetésünkben elkülönítettünk egy összeget, hogy a 20 kg hosszasú, ez meg is történt. Múlt héten pénteken vettük át, most hétfőn kibocsátottuk a településrendészeti bizonylatot, és most már a különböző jóváhagyásoknak a megszerzése folyik, amely körülbelül év végére ér véget, remélhetőleg, vagy mindenképpen a tényleg megtörténik. Közben összevontuk a 2 parcellát egy parcellává, és egy következő lépésben szét fogjuk osztani 4 parcellává, azért, hogy tudjuk külön kezelni az utat, amit szeretnénk kialakítani, a tetején a bölcsőde helyét, bent egy másik épületnek a helyét. És a legbelső részén pedig parkolót alakítsunk ki a kórházban dolgozók számára. Mindezeket leírtuk a Cseneinek is, viszont kérik azt, hogy az elvi beleegyezést, hogy valóban az önkormányzatnak szándékában van behozni ezt a beltelepbe, ezt kérem tisztelettel, hogy fogadják el. Elküldjük a Cseneinek, ha minden igaz, akkor végére már akár a végső belteljesítési határozat is az önkormányzati képviselők asztalára tud kerülni. Kérem tisztelettel az elfogadást. Valakinek kérdés hozzászólás? Nincs, ezt a kettős komissziónak kell tárgyaljon. Igen, beszéltük, amíg elfogadásra javasoljuk, megjegyzést így mondani a 20-as államban van ilyen helyzetnek, hogy kell hozzunk egy határozatot, hogy akarunk hozni egy határozatot. Így van. Igaz, a képviselő úrnak, de konkrétan ezt értünk. Köszönjük, jól mellett egy elfogadjuk. Tartózkodik valaki ellene A 6. napirendi pont egyszer már szerepelt, és akkor közös megegyezéssel levettük, viszont a dolgoknak a lényege azóta nem változott. Miről van szó? A technikai út folytatásában, ahogy jobbra eltérünk és végigmegyünk azon a betonúton, amely a régi Irta vagy Ita vagy Ateco vállalat székházáig ment el, ahol most már ugye semmi nincsen, nincs egy épület, se kapu sincs. Az egy olyan betonút, amely alatt lévő területeket a román állam tulajdona viszont 2020. szeptember 10-én jegyzőkönyvvel 2,92 hektárt átadott a bányavállalat a városnak.
Na most körülbelül egy olyan 2-3 ezer négyzetméter esik erre a betonútra, és ezt kellene ennek a jegyzőkönyvnek az alapján betelepülmeztessük a városnak. Ez az egyik része. A másik, hogy a városnak van még 2 olyan kisebb területe, amely korábban, tehát ahogy voltak régen a parcellák, ilyen hosszabb nadrágszín parcellaként helyezkedett el ettől betonúttól jobbra, és ezt szeretnénk repozícionálni 2 nagyjából 4 négyzet alakú területre. Ahhoz, hogy ezt meg tudjuk csinálni, az tanácshatározat kell, aztán elmegy a prefektúrához, a kataszterhez, még problémák ezzel lehetnek, de ez az útja az egésznek. Amiért fontos nekünk ez a lépés megtevése, hogy megnyertük a hulladékgyűjtő pályázatot, ugye. Ott már ki van dolgozva a megvalósíthatósági tanulmány, amely szeptember végéig a tanács elé fog kerülni. Ebben a pillanatban a különböző jóváhagyásokat szerezzük meg, és a nagy részét meg is kaptuk. Viszont ahhoz az kell, a pályázati feltétel is az volt, hogy egy közútra lépjen ki. Na most, hogyha ezt a teleknévezést át tudjuk vinni, akkor amire elküldjük a megvalósíthatósági tanulmányt, a megszerzett engedélyekkel a menedzsmenthatóságnak, arra be tudjuk bizonyítani azt is, hogy valóban közútra lép ki. Ebben a pillanatban a terület, ami körbeveszi, út minőségben nem rendelkezik. Hogyha viszont ezt a betonutat be tudjuk betonútként a város tulajdonában kebelezni, akkor már is megoldottuk ennek a projektnek a problémáját is. Kérem tisztelettel ennek az elfogadását is. Valakinek kérdése? Nincs. Kettős komisszió? Kettős bizottság beszéltünk róla, és elfogadásra javaslunk. Jön a mellett, hogy állunk. 6-os napi rendi pontot. Tartózkodik valami, nem? Ellene egyébként. Akkor napi rendi pontot. Végére értünk, kérjük az enyemát, vagy összehaszonlás. Én már is mondom. Elsősorban kaptunk meghívásokat különböző testvértelepülési programokra, ezeket megírtam, viszont szeretném most megkérdezni, mert sürget az idő és nagyon sürgetnek minket, hogy küldöttségeknek az összevételét. Mondjuk tehát a szeptember második hétvégén Pápára is és Zalaegerszegre is kaptunk meghívót. Kérem tisztelettel, hogy aki szeretne részt venni a delegációban, akkor az jelentkezzen. Eddig Lebóczki János jelezte azt, hogy az Zalaegerszegi delegációban részt szeretne menni. Van-e még más, aki szeretne az Zalaegerszegre menni ezen a hétvégén? Bárki más? Rendben, Pápára, ugyanakkor, ugyanaz. Jó, akkor tudomásul vettem, és akkor térek a következő különfélékre. 2 pályázati lehetőséget szeretnék megemlíteni, és egy rövid véleménycserét róla. Egyrészt mezei utak modernizálására, aszfaltozására van pályázati írás. Viszont legelőször azt szeretném megkérdezni az önkormányzat képviselőtől, hogy gondolják-e, hogy ezen részt. És azért szeretném megkérdezni, mert hogy eddig ugye már nagyon sok pályázatot megnyertünk, és látjuk, hogy mennyi baj van vele, tehát egyrészt belekerül, pénzbe kerül, időbe, energiába az előkészítése. Másrészt, amikor odaírjuk a végére, hogy megnyertük, akkor kiderül, hogy ha bár akár ennél a pályázatnál is elfogadjuk, és így írja, hogy zéró le a hozzájárulás, de ez lehet, hogy nagyon nagy meglepetések érnek minket. Tehát mezei utak pályázatára, mezei utak felvítására lehet pályázni. A pontszámok szerint elég elő kellene indulnak, mert 20 pontot kap a 100-ból az, aki még ilyennél nem vett részt, hát Balatonváros nem vett részt, úgyhogy gyakorlatilag egy jó esélyen indulunk, és a többi pontszámokat is elég szépen tudnánk teljesíteni. Vannak főleg Hargita megyében ilyen megnyert pályázatok, hogyha megyünk például Csíkszentkirálynál, látjuk, hogy mezőutak le vannak aszfaltozva, már a fal mindenső építő fel egészen majdnem a Zsöbödi eltérőig, tehát sok ilyen példa van rá, ezáltal megközelíthetővé lehet tenni bizonyos dűlőket parcellákat. Mi a véleménye? Minden zérővel. A végén aztán húzunk egy oldalon, és lehet más számokat írni, de az élőben írni. Kicsit bőrülök, hogy ez mit jelent konkrétan. Tehát ez a vidékfejlesztési pályázat, ugye ez olyan típusú, amihez amúgy nem nagyon férnek hozzá a városok, mert csak erdei meg mezei utakon férnek hozzá. És tehát azt jelenti, hogy
fel kell térképezni azokat a mezőutakat, amely által egyrészt minél több mezőgazdasági terület érhető el, minél több az API-nál bejegyzett mezőgazdasági üzemegységnek könnyíti meg a termények behordását és trágya, műtrágya kihordását. Tehát ez az alapvető pont. Mondom, 20 pont van arra, hogy valaki még nem pályázott ilyenre, akkor az meg tudja kapni. De gyakorlatilag arról van szó, hogy azokat a mezőutakat, amelyek a legforgalmasabbak, hiszen ugye a legtöbb terület is oda esik, mert hát van egy mező mondjuk egy kilométer. Utána, amikor elágazik, hogyha az egészen van 3000 km, akkor ott már csak 1000 hektárt tud megközelíteni az elágazásból, de amikor rájön az egészen, akkor mind a 3000 hektár azon kell eljöjjön. Tehát a legfontosabb utakat ebből meg lehet javítani. Nyilván, hogy ezt nem kell megjavítani. Aszfaltot. Tehát vízelvezető sáncokat ásni, ebben általában földsánc, de hogyha indokolja a tanulmány, akkor lehet betonozott sáncot is tenni, áltereszek, hidalom, hogyha szükséges, és aszfaltozott. Kibővíteném azt, hogy elég sok ismerős van Harvita megyében, ez nem csak Csíkszentdomokoson még. Ezt azért mondtam, hogy ez Csíkszeredában még mindenki látja. Még komolyan, én ott beszélgettem a polgármesterrel, nem csak ez, hogy jobban átérni, könnyebben átérni a magát a földeket, hanem nem hordja ki a sávot az útra. Tehát nagyon fontos az, hogyha mondjuk van egy kilométer befele, akkor kijön a sávról, az az egy kilométeren mindent lehajgal magáról, az főúton már úgy jön ki, hogy nem hordja ki ezt, ami nálunk, ez hatalmas problémás, folyamatosan hajok. Ez amúgy egyik legfontosabb, szerintem, de a többség mondom, de ezért nagyon fontos úrnak. Ott helységből megbelenne. Közösen ez az egyik, hogy a földek mennyire vannak visszanéve, hogy vannak a teleknek. Szerintem nem fognak hagyni olyan helyen fejezni az utat, ahol a telek viszonyok. Ez nincsen specifikálva így. De aztán hát úgy, hogy Köpecen is, Miklósváron is, Rákoson is, ezt fel lehet osztani, ami a a pontozási kritérium a legfontosabb. Lehet, hogy pontosan nem pontbaróton van az út, amelyikre a legtöbb pontot lehet kapni. Tehát, hogy ugye az ember pályázatot, akkor az arra megy, hogy mint ahogy a focit és gólra játszák, hogy nyár. Itt viszont elég nagy a versengés, mondom, az a 20 pont az nagyon sokat jelent. Hát azt jelenti, hogy aki már egyszer pályázott ilyenre, az nem kapja meg a 20 pontot, aki nem pályázott, az már megkapja. Tehát ez elég élesen elválik kettőtől, de mielőtt bármilyen erőt beletennénk, azért egy elvi kérdést akarok, hogy szeretne az önkormányzat, hogy mezei felújítására gondolkodjunk pályázatra? Igen, akkor természetesen azon telekkönyvezés, geotanulmány, topotanulmány, tervező, stb. Mint minden más. Viszont ezeket minden lehet számolni. El lehet számolni. Kivéve a telekkönyvezést, azt nem lesz. De többit el lehet számolni. És nem van a kiírásban keresztnek egy oldalon? 1 millió euró. Ennyi úgy. Nem, sok, de van kevés. Attól függ. Tehát igazából itt azt határozza meg, hogy milyen hosszú lehet, hogy milyen a föld alapja. Mivel ugye a aszfaltbunkolat kerül rá, a geotechnikai tanulmány mondja meg. Lehet, hogy vannak olyan utak, én egy párat ilyet láttam jó közelről, ahol gyakorlatilag kellett egy 10-15 centis törkőréteg és jöhetett az aszfalt. Van is volt, ahol 50 centi kellett, tehát nyilván akkor abból rövidebbet lehetett megoldani. Tehát a pályázatban el lehet számolni minden felmérés, minden tanulmány, kivéve a telekkönyvezés. Igen, tehát a költségvetés táblázat az 7 fejezetes, az a Devis General. És abban vannak olyan fejezetek, ami nem elszámolni. Tehát ez az opcinereate rendú is, oda beleértetődik a telekkönyvezés is, ugye, mert hát az gyakorlatilag az a jogi aktus, amikor a terület tényleg a saját tulajdonba kerül. A törvény ugye azt mondja, tehát az 57-es adminisztratív kódex azt mondja, hogy minden mezei út, ami a közigazgatási egység területén található, az nem közút, viszont beletartozik a városnak a közigazgatási egységnek a vagyonába. Tehát a mezeitet nem tudja betelekkönyvezni senki. De az, hogy tényleg ott legyen, az el kell telekkönyvezni. Más nem tudja, de a városnak muszáj, hogy tényleg az a védő. Igen, és hogyha esetleg egy olyan lenne, hogy felmérnénk, hogy körülbelül az 1 millió euró mennyit takar, tehát mennyit fognak magába,
És ha NATA az meghaladódik, hogy nem lesz elég az a pénz, akkor mondjuk most kiesik az útszakasz, de a többi autó meglehetne. Hát ez a természetes, de amire le van... Ne kelljen nagyon részt tenni a helyet, tehát arra értem, hogy ha most amúgy lehetne 1 kilométeres szakaszt megcsinálni az 1 millióból, de kiderül, hogy arra az aszfaltára felmegy, mit tudom én, hogy felmegy az állam, hogy szokott lenni, akkor a 10 kilométer és 8-at csinálunk, az is ez egy... Másképpen kéne közelíteni. 1 millió, sok kilométer, nem az... Amire le van téve a pályázat, arra már tiszta, hogy hány kilométert kell megtenni. Azt meg kell csinálni. Hogyha az megnő, akkor azt fel kell vállalni. Hogyha le van téve, hogy 1 millió euró 10 kilométer, akkor nem lehet azt mondani, hát felmenj, akkor csak 8-at csinálunk, akkor muszáj. Amúgy, hogy mennyit lehet megcsinálni, mondok 2 példát. A legelső erdeiutas pályázatom ilyenfajta polgármesterként volt, 7 km aszfaltozott erdeiutat készítettünk, hete felé. 7 km, mindenfajta ATRS-szel, még híd is volt benne, betonozott sáncok is voltak bizonyos szakaszokon. Ugyanakkor 2015-ben Bacon községben 21,5 km kövezett erdeiutat készítettünk. Abban is voltak hídfeljavítások, például Segédpatak felé is. Tehát attól függ, hogy milyen a... Viszont azt is elmondom, például a Szárazoltán, a Tágsár Aranyos felé 2-szer annyiba került egy útnak a kilométeren, olyan volt az oltalaj, mint például fent a Kisfenyős Mitácsi út, amely megy át Sudugatok felé. Tehát ez... Tehát kérdésem az lenne konkrétan, csak aszfaltozás, tehát a kövezetál már megmutatott viszonylag olcsóbban lehetne többet megcsinálni. Megnézem ezt is. Hát az sokkal esetleg többet meg lehetne belőle csinálni. Azon az áll nem indulva, hogy ami volt eddig, hogy vissza lehet én, az mellett vagyok, hogy ez elbővítik egy mezőgazdasági terület, úgyhogy szerintem meg kell tudva. Köszönöm. Jó. Akkor elnyerte azt mondja az önkormányzat képviselő, hogy menjünk tovább, lássuk pontosan ezeket. A másik ugyancsak egy pályázat, amit nitrát tartalom csökkentése érdekében írt ki minisztérium, amely azt jelenti, hogy közösségi trágyatelep létesítése. Ilyen csináltak már a megyében, és például Uzonban csináltak egy pár évvel ezelőtt, de például most fejezték a tavaly Csincsicsóban, azt jelenti, hogy egy nagy trágyatelepet létesít az önkormányzat, a saját területeken legyen, egy magatárkennek volna, és arra a teljes beruházást 100%-ban finanszírozza a minisztérium, ez így történt, ami azt jelenti, hogy a trágyatároló, tehát teljesen betonból elkészítve a föld falak felemelve, azt hiszem 3 méter magasságba, trágya légtároló, amiben behordják a gazdák, és mindenkinek van egy szektor. Hogy itt a János, itt a Ferenc, itt a Rosi, hogy ne legyen megterhelve, mert az ápja fele megy, az, aki ezzel foglalkozik, azt tudja, hogy ha például van egy trágyadomb egy föld szélén, akkor azt kivárják, az már nem kap területi támogatásra. A másik pedig, ami a városnak vagy a pályázónak az érdeke, hogy ehhez jár egy bútexkavátor, ehhez jár egy traktor, 2 remorka és egy trágyalészikátor, ami benne van és ami ingyen van, és ezt meg lehet kapni a város számára. Úgyhogy ezzel kapcsolatosan is várom. Van példa, működik, meg lehet nézni, mondom, Akarok ismételni, megfognak. Ezzel akkor már 6-ot csinálni. Hát ez úgy, hogy melyik falunak ez elsősorban attól függ, hogy hol tud az önkormányzat olyan területet biztosítani, amelyre minden jóvágyás meg tud kapni a jadónak. Csak önkormányzati szinten lápázni. Csak önkormányzati szinten, viszont nagyobb állattartókkal kell kötni partnerségi szerződést, tehát az állattartónak is lehet, de az egy másik történet. Állattartóknak is lehet trágya a telep létesítésére, csak ez már abban nem pályázhat önkormányzat. Ebben csak önkormányzat pályázhat, viszont nagyobb állattartókkal kell kössön partnerségi szerződés, hogy ők behozzák oda a trágyat.
És díj ellenében tárolják a trágyát? Ezeken a telepeken? Meg tudom tudni, de most nem tudok. Tehát akkor üresen fognak állni, több mint valószínű, mert a pénzért nem viszi oda. Nem fognak már az alapjának kémettől a szerződést, hogyha nincsen annyi tároló, akkor nem kapsz pénzt. És még le is vedem. Képzésem az, hogy helysíti a gazdagnak a saját trágyát. Tehát történet az, hogy otthon nem kell csinálni a egy... Pont ők ezért mondták, azért indították el, de azt hiszem, hogy 8 évvel ezelőtt indították el, és az uzsonyiak elkapták a legelsőt, Csernátonban van a második amúgy, mert akkor 2 létesült a megyében, hogy az a gazda, akinek szerződése van, otthon nem kell tároló telepek. Nyilván, hogy akkor kimennek ellenőrizni, akkor nem is szabad legyen trágya, de ki lehet oda vinni. Egyáltalán technikai például az rákosban, hogy kövesztál, hogy közel jön, de a fotósnak nincs lősváron, elég távol. Szerintem még nem is hogy legyél, már te jobban az a miklősváron is. Most akkor a járművek vannak, hogy hát igen, most a gépesítés az már nem olyan, mint 10-20 év. Mekkora befogadó képesség, amit most azt hiszem, hogy talán 2500 hát 25 már. No. Azért, hogy még hány gazda van Sok trágyát. No, hát akkor megint az Ádiben elinduljunk ki ennek a pályázatnak az útján. én azt mondom, hogy igen, már segítség a gazdagnak, ki akarja, hogy segítsenek. Nagyon sok azzal segítenek. Segítenek sok. Kérdés, hogy mennyiben kerül, hogy Főképp a későbbiekben, hogy tényleg kérik az alapjának, a támogatást nem fogják megkapni. Pont azért van, hogy 8 évvel a pályázatok évente vannak hívva, hogy egyre inkább fogják szorítani. Amikor azt mondják, hogy de most már elég van, akkor másképpen nem lehet találni. És ha nem jön össze, akkor jön a kiskap, és kész. Jó. Akkor nekem ez a 3 különféle napirendi pontunk. Tisztelettel hallgatom a képviselőt. Én csak szeretném megköszönni a Bibacfalván megtörtént munkálatokat a Boris töltőnél, az önkormányzatnak és az építőmesterek alkalmazottainak. Nagyon örvendő a megszépült töltőállomásnak, és szeretnénk tudni, hogy a forrásoknak mikor kerül vizetbe, mikor indul. Ugye, szép lesz. Igazából az önkormányzatnak nem kell köszönni, mert azt az építőmesterek kezdeményezője az önkormányzat. Igen, megkértem és azt mondtam, hogy csinálják. És még csak kell rá, és az elektrikával az áram kontrakt de formizálja, aminek az adatait már elküldtünk 2 hetet addig, még nem küldték vissza aláírva, de reméljük, hogy is már hamarosan megtörténik. Tehát mondom, egy csak, és maga a pompa az a működőképes. Igen, ki volt próbálva, tehát tökéletesen működik. Videó van róla, hogy beindították, és azonnal működött még a régi csappal. És egy annyi lesz még, hogy nap közben fog működni. Tehát reggel 6-tól este 10-ig. Éjszaka szerintem ki lehet működni. Este 10-ig. Én azt gondolom, hogy jövő héten a csap elkészül, és ahogy a szerződés megvan, tudjuk. Köszönöm szépen. Kérem szépen. Sokszor szó esett arról, hogy Felső-Vákoson ugye elmaradt ez a 2 utca közvilágítást illetően, örömmel lesz tudomásul, hogy azok is akkor pótolva lettek, és köszönjük ezúttal is. Vannak még most is elégedetlenségek, de hát az mindig is lesz, mindig is volt, de köszönjük a készlet. Azokat is, most ezután a elégedetlenséget is kell orvosolni, tehát az történt ugye, hogy ennek van egyfajta szoftvere, hogy lehet, hogy annyi szakmaiban is meg lehet nevezni, és azokat kellett kalibrálni, és valóban volt, hogy össze-vissza kalibrált. Én magam láttam, hogy Baróton 3 este is úgy mentem, hogy a város alsó végétől a központig nem égtek a villanyok. Aztán volt olyan, hogy gyúrtak fel, aludtak el, de ezeket a cég, amelyik felszerelte, folyamatosan nézni, azt mondta, a következő pár napon ezeknek a beállításával végez. Amit látunk, az az, hogy jó minőségű villanymegvilágítás. Tehát ez mindenki tapasztalhatja, hogy egy ismerősünk mondta legelőször, amikor felszerelték, hogy innen a központból
barátjainál voltak, és éjjel egy órakor indultak haza, és a Víz utcában laktak. És elindultak, és amikor a kapu előtt megálltak, és ugye megszokták, hogy rávilágít a kapura, akkor vették észre, nem jutottak lámpán. Olyan világos volt éjjel egy órakor. Kevesebbet fogyaszt, viszont valóban a minőségei. A cég az lejelentette, hogy azokat a munkátokat, ami a szerződésben van elvégezte, még ezek a pótlások is megoldódtak közben, illetve még egy-két pici van. A következő 2 hétben történik meg a recepciója az egésznek, és utána, illetve a recepció alkalmával még megnézzük, hogy még valamit kell hozzátenni. Tehát új van, ami nem is égett. Az akkor lehet, hogy a bekötés nem sikerült, de ezeket fel kell hívni figyelmet, de azt beszéltük, hogy sötétbe lejárunk, tehát nem, hogy nappal megmondjuk, hanem sötétbe lejárunk, mert olyan megjegyzésem is volt nekem is, hogy 2 olyan helyre kellene, hogy a villanypóznának az egyik oldalára van téve, de ott pont betér egy utca, és a következő az utcában olyan messze van, hogy ugyanarra a villanypóznára kellene tegyünk egy másik irányba volt is, és akkor teljesen nem lesz egy ilyen sötét folt az egészben. Tehát ezért mondom, következő 2 hétben meg kell oldódni. Nekem 2 kérdés jött, felolvasom. Milyen elmondás alapján szavaztatta meg az év elején a jelenleg legnagyobb polgármester az önkormányzati képviselőkkel azt a költségvetést, ahol a kultúrára szánt összeg közel 2-szerese a sportra szánt összegnek akkor, mikor például az idei falunapokra lesimányított rendezvény sorozaton a kulturális események hiányzó mentet, a sportolók pedig teljesen hiányoztak. Ez az egyik kérdés. Másik kérdés. Látom, de nem értem, hogy önerőből nem futja a fejlesztésekre, beruházásokra, de a legszegényebb családban is előkerül valamennyi arra, hogy a POSZ és a Fertő nem vissza fel a család környezetét élettelé. Nos, mennyit költött a város ebben az évben köztisztaságra, seprésre, portonításra, mert ha költött, akkor az kidobott pénz volt, ugyanis Barút úgy néz ki egy turista számára, mint a senki föld. Ezt én is, átutazók is, helyiek is észrevették. Barút úgy néz ki, mint a kihalt volna, nem lenne a gazdálói lakosság. Pusztaság, elhanyagoltság, elhagyadottság, elégtelenség. Azt mondja, több élet és több élet járjon a környező falvakban, mint Barút. Különféle napirendi ponthoz hozzátartozik, hogy feltette egy kérdést, vagy köszönetet a képviselőasszony, egyet a képviselő. Itt nem tudjuk, hogy kiről van szó. Ez Zsombori Csaba kérdezte, vagy pedig a... Nem, ezt Tókus Levente kérdezte. Tehát akkor Tókus Leventének szeretném mondani, hogy a költségvetést azt közösen én javasoltam, és az önkormányzat pedig elfogadta. Ettől arra fele nem a polgármesternek a felelőssége, hanem közös felelősség. A legjobb tudomásom szerint javasoltam ezeket a megoldásokat, és ezeket az önkormányzat nem csak egy, hanem több lépésben is jóváhagyta. Hogyha csak a pályázatokról beszélünk, ami a sportot és a kultúrát illeti, elsősorban volt egy határozat, amikor a költségvetést jóváhagyta. Egyöntetően az egész önkormányzat. Másodszorban volt egy másik határozat, amikor írtuk a pályázatokat és elkülönítettük konkrétan, hogy 40 000 az egyházak számára, 175 000 sporttevékenységek számára, 345 000 pedig a kulturális, nevelési tevékenységek számára. Tehát azt jelenti, hogy már előzetesen tudtunk róla. Utána az önkormányzati képviselők közül a bizottságban benne voltak azok, akiket megbízott az önkormányzat, hogy ezeknek a pályázatoknak az elbírálásában jelen legyen, ott pontozott, szavazott, lett egy döntés. Utána megint visszakerült az önkormányzathoz, és harmadik alkalommal is tanácshatározatot hozott az önkormányzat egyöntetű támogatással, hogy pontosan azokat a tételeket, azokra a szakirányokra nézve adja jóra. Ettől arra felé azt hiszem, hogy teljesen közös. Úgyhogy ahogy én meg tudok felelni, bárki más meg tudna erre felelni. Az eredeti elképzelés végigvittük, a költségvetés február 10-e elfogadásától egészen évvégéig azok a programok zajlanak. A sporttevékenységre elkülönített összeget azzal együtt, hogy a saját adóbevételeinket 5,1%-kal tudtuk megnövelni, 9,7%-kal növeltük meg. Ennek a függvényében azt mondom, hogy a sporttevékenységek igenis nagyon szépen meg vannak finanszírozva. Az, hogy mekkora az igény
az egy teljesen másik történet, hiszen ki lehet találni azt, hogy a tavaly kaptunk 160 000-re, és az idén kérünk 300 000-re, gyakorlatilag ezt kérte a BDSC, de azért én azt mondom, hogy egyszer álljunk mind a két lábunkon a realitás talaján, és azt nem tehetjük meg, hogy az egyik esztendőre, a másikra 90%-kal kérünk többet egy adott tevékenység. 9,6% az 5,1%-os jövedelem növekedéshez képest is körülbelül duplája, és azt mondom, hogy ez a tisztesség. Ami a városi karbantartást illeti, a TEGA-RT-vel van szerződésünk, és az ő embereik azok, akik a város közterületeinek a karbantartását végzik. A problémánk inkább azzal van, hogy a felületeknek a minősége olyan, amit nagyon nehezen lehet karbantartani. Tehát például, ha megnézzük a diákból belütti járdát. Diákból belütti járdát klasszikus módszerrel sem, de akár seprőgéppel sem lehet tisztességesen ennél jobban karbantartani. Ami a fejlesztéseket illeti, az önkormányzatnak mindig elmondtam, hogy nagyon kevés összege van, tehát évente nekünk 2 millió lehet nem meghaladó összege a rendelkezésre a fejlesztésnek. Akkor a kérdés az, hogy mit csinálunk ezzel? Ez olyan, mint amikor egy éhes család, és van egy zsákbúza. Mondjuk megeszik a fél zsákbúzát, de a másik felet elvetik, és abból jövőben vagy ősszel lesz még 10 zsákbúza. De ha megeszik az egész zsákbúzát, akkor az a vége. Amikor az utolsó kenyérdarab elfogyott, akkor ezt be is fejeztük. Amikor a felületeket saját forrásból biztosan nem, hanem a más forrásokból meg tudjuk javítani, akkor az egésznek a karbantartása jobb lesz, gördülékenyebb lesz. A tavaly tavasszal megtettük azt, hogy szintén a TEGA-RT-től kibéreltünk egy seprőgépet, amely 2 napot dolgozott, és a tél végén minden egyes aszfaltozott felületet felsepelt. Na ezt kell megcsinálni havonta. Havonta legalább egyszer. De nekünk az a 2 nap is 5000 lejbe kerül. Szeretnénk vásárolni saját magunknak seprőgépet, borszívógépet, de ebben az esztendőben és a tavaly is pályázati kiírás erre nem létezett, önrészből pedig nem tudjuk megvásárolni, illetve saját forrásban. Amikor lesz kiírás, és meg tudjuk ezeket vásárolni, akkor meg fogjuk tenni ezeket, és akkor jobban fogjuk karbantartani. Teljesen visszautasítom, aki azt emlegeti, hogy a városnapokat falunak szintjére züldesztette le bárki is. Elsősorban azt beszéljen róla, aki ott volt. Aki nem volt ott, az a véleményét és a zagarait fogja sokkal-sokkal hátrább, mert hogy nem kompetens megállapítani egy olyan véleményt valamiről, amiben nem vett részt. A helyszín a szervező megállapításai szerint megfelelő, nyilván, hogy soha nem olyan lesz, mint a városközpontban, mert a városközpont sem lesz soha olyan, mint a városligetben. Mind a kettőnek, amikor lezárult a rendezvény, összeültünk és megállapítottuk az előnyeit és a hátrányait. Mind a kettőnek sok előnye van, sok hátránya, de az egyiket a másikkal szembevetni nem érdemes. A döntés így született, ott tervezzük, évről évre egyre inkább a területet kialakítjuk, csinosítjuk, ellátjuk árammal, el fogjuk látni a következő időben vízszolgáltatással is, szennyvízszolgáltatással is. Ebben a pillanatban dolgozzuk ki azt a tervet egy szakcég által, amely a végső tűzoltósági engedélyezést fogja jóváhagyni az egész területen, hogy bármilyen rendezvény bele fogjon férni. Azt hiszem, hogy kulturális vonatkozása gyakorlatilag mind a 2 nap a program elejétől a program végéig volt, és aki ezt a helyszínt elfogadja, az odajő, velünk együtt örvend neki, aki nem fogadja el, az távol marad és kiabál. Nekem nem csak 2 kérdés van. Az egyik a múltkor is emlegettük, hogy a kameraráció alaposan ugyanaz a helyzet, a kontaktet fogni zárja a leírásokat várni. De a múltkor volt szó, talán valami avizok megérkeztek a alaposan, még akkor nincsen teljesen. Úgy van, hogy az avizok megérkeztek, és utána kell a szolgáltatási szerződés. Ugyanazt várjuk, mint a forrás. És a másik volt szó, hogy augusztus, mondjuk nem jár augusztus, még van itt a bármilyen, de induló, tehát talán közben a faluban az aszfaltozás is, az útnak a útnak a lábaszfaltozás, akkor ez mennyire áll ez a tervezőtől valami még tovább sok mértőmokat. Tehát körülbelül július
elején július 6-7-e lehetett, amikor kimentünk, megnéztük, új szakértői véleményt kellett készíteni, az elkészült, és még van olyan terv, tehát az eredeti terv átalakítása, ez folyik. Minden nap sürgetnek gyakorlatilag, minden héten kétszer, még nem kaptuk meg a végső terveket, de hogyha megvan, akkor azonnal lehet indítani. Ez meg kell legyen. Én 3 dolgot szeretnék kérdezni, mondani. Hát, ma beszéltünk róla a szűkekörben és a városban. Az utóbbi hetekben mondjam, megszaporodott ez az áramkiesés. Lehetne hivatalosan az elektrikával felvenni a kapcsolatot, hogy miért van ez, hogy ilyen reggel ilyen 5 másodpercben, többször délután este is valamiféle hivatalos megkeresés, hogy legalább tudjuk, hogy akkor miről van szó. A második, a tegnap lomtalanítási időpontjait én ma jeleztem nekik a tavasszal is, ugyanúgy maradt az volt a válasz, hogy ez ma megvan az évben az időpont, nem lehet változtatni semmit. Mivel hogy Barokton a szerdai nap tudjuk, hogy az egy eléggé zsúfolt, hogy nem mondjam másképp. És úgy láttam, hogy most nem vagyok biztos benne, hogy kett és csütörtök is köpett rá, és valahol most nem tudom pontosan, hogy nem lehetne azt megcserélni, mert szerdán nem csak a Piac utcában van, de meg a két Piac utcában, ugye a Örökség meg a másik fel, az egész városban nagyon forgalom. Voltak, akik kirakták, voltak, akik nem, egyszerűen nem volt ahogy. Tehát hogy lehetne velük hivatalosan, nagyon hivatalosan megkérni őket, hogy akkor legalább a Rákosi vagy Köpecit cseréljék meg a Barókinak. Szerintem ez nem lenne nekik megkérni, hogy szerdán vagy Rákosra vagy kedden. Ez lenne a második. És a harmadik, ami ugye volt ez a nagy eső, nem is olyan rég, és sok panasz érkezett mindenféle területen a Petőfi és a Híd utcában, hogy ott van az a lefolyó, hogy azt a polgármester úr esetleg elmondaná, hogy mi van vele, hogy lehet-e megnövíteni, és ha nem, akkor még. Köszönöm. Köszönöm szépen, tehát tegnap beszéltünk ezekről a dolgokról, és a tegállal kapcsolatosan igen, át fogunk jutni oda, hogy megkérjük, hogy módosítsanak. Már valóban szerda, valóban nem nagy hely, de szerdán adott időpontban itt a kereskedelmi bank környékén dugó szokott kialakulni. Reméljük, hogy ezt meg tudjuk tenni. Az elektrikával nem foglalkoztunk annál jobban, őszintén, tehát ezt elismerem, nem kereskednek hivatalosan, bosszankodtunk, mert ugye minden áramelvevés az internet leesésével is jár, és aztán lassan jön vissza az egész. Most, ami történt Szentgyörgyön, azt is ugye, hogy írják a sajtóban, hogy ez példa nélkül való, hát remélem, hogy olyanra nem kerül itt sor. Utána fogok nézni ennek a dolognak. Nagy megváltást nem ígérek ebből a kérdésből. Mert a Szentgyörgy tapasztalatában azt láttam, hogy ott olyan súlyos a helyzet, hogy nagyon sok pénzbe kerülne, nagyon sok vezetéket, stb. Kicserélni, felújítani. És hát a városunk méretét tekintve gyakorlatilag úgy ér visszanyítani, hogy ugye mindent a legnagyobb helyeken kezdenek, és hogyha itt is olyan típusú probléma van, akkor még régen sok idő eltelik, amíg ideérnek. Az utolsó problémával kapcsolatosan tudom, csak hol kezdjem inkább. Tehát nem az esőnél kezdem, tehát ez az eső, ez az, amire azt mondják, hogy egyszer van 10 évben, de most 2 évvel kétszer is volt. Tehát a tavaly augusztus 30-án is egy gyakorra volt, és most is. Az esőnek körülbelül még fele esett le, amikor már a polgármester úrral itt voltunk, 2 különböző irányból érkeztünk. Itt olyan víz jött be, a gang alatt olyan patak ment be, amelyik akkora, hogy most a Balogh patak, most nincs akkora ebben a pillanatban. A probléma az, hogy a városnak az egyik részében nincs megfelelő kanalizálása az úton. Tehát például az egész Olaszteleki úton nincsen kanalizálás, nem tud bemenni a víz. Van cső, csak abban nem tud bemenni a víz. A Petőfi utcában 800-as cső van,
csak magából a Petőfi utcából nem tud bemenni a víz. A Kisboldogasszony utca szintén egészen a Kápolnától jön, gyakorlatilag a postaháta mögött van az első ajtóaknak, és hogyha nem vagyok ott, akkor talán még nem is hiszem el, hogy két ajtóaknak az egyik, amelyik a bányairodával szembeni virágos sarkán, és a másik a templom parkoló mellett, egyszerűen az hivatal által levelt friss falevelektől úgy be volt szőve, hogy nem tud belemenni a víz. Tehát kézzel szedtem félre a faleveleket, hogy be tudjon menni a víz. Tehát ott volt az ajtóknak, egy arasz víz ment rajta keresztül, csak éppen abból egy pár csepp jutott be. Mert hogy leverte a leveleket, és azok úgy beszőtték, mint egy szőnyeget úgy beszőtték. Ilyen vastag levél volt belekapasztodva, egyszerűen nem több a víz. A másik probléma, amit sokan mondanak Baróton, és ezt látjuk minden megyesőkor, hogy a víz össze van kötve a szennyvízzel, és például itt a központban azért dobta fel, nem a szennyvíz miatt, hanem az egész víz, ami a Romtelekom előttről jön, és ami be van vezetve a Kisboldogasszony utcából, az a fényes vendéglő sarkán nemes egyszerűséggel át van vezetve a szennyvízgödörbe, és ott dobta fel úgy a tetejét, hogy túlfelől az üzletnek az járdáján volt, és én vittem oda személyesen vissza. Ugyancsak az új soron, ami bejön víz, az Ady Endre utcán menne be, de ott is ez történik, hogy ebben a pillanatban is a víz egy része be van vezetve a szennyvízhálózatba, és ezért történik meg, hogy amikor nagy vízvas nem bírja az esővízrendszer, akkor átmegy a szennyvízrendszerbe, és akkor minden, ami abban van, az megteríti a városnak ezt az alsó felét. Az a projekt, amit a Szalini programból megnyertünk, az magában foglalja az egész Kossuth utcába a víz elvezető rendszernek a megoldását is föld alatt. Ebben a pillanatban az útsortól lefele, például az egész város végéig csak nyílt sánc van. Nincsen semmilyen vízelvezető rendszer. A központtól fölfele a város végéig nincsen semmilyen föld alatti vízelvezető rendszer, kizárólag csak felszíni sáncok vannak. Az Ady Endre utcában van egy 500-as átmérőjű régi betonvezeték, amely annyira tele volt, hogy nem fért volna még egy csepp víz bele, gyakorlatilag a pataknak a közepéig lőttek ki a vizet magából, oda semmi nem fért volna. És a Petőfi utcában pedig a Petőfi utca víze nem tud belemenni, az is majdnem teljesen tele volt az a 800-as cső, de nem tud belemenni. A probléma az a Petőfi utcával, hogy amikor a fahíd helyett megépítették az új betonhidat, akkor, hogy bemegyünk, a jobb oldali sánc végén mindössze egy 300-as csövet hagytak, és azon nem tud bemenni a víz. Tehát a 300-as cső teljesen tele volt, méterekre spriccel belőle a teljes kaliberű víz, de egyszerűen nem tud bemenni, és így keletkezett egy tó, amely a hídtól egészen az erdészetig tart. A probléma az, hogy ott egy 80 cm vastag vasbeton híd láb van építve. Plusz közvetlen közelében, tehát azt hiszem, hogy egy olyan 40 centire ettől a 30 cm-es meghagyott vízelvezetőtől be van oda szintén építve a gáz. És szerintem akkor kellett volna, amikor a hidat építették, mert gyakorlatilag azzal a hídlábbal a teljes Petőfi utca szélességében nagyon komoly betonfallal elzárták az egészet, tehát ennek a megoldása, hogy azon a 80 centis vasbeton falon keresztül lyukat nagyobbítani, vagy új lyukat fúrni, ez egy borzasztó nehéz műszaki kérdés. Viszont arra gondolok, hogy ha sikerül beaszfaltozni a Petőfi utcát, akkor a bal oldalon bevezető 800 mm átmérőjű csőre ráhelyezni azokat az ajtókat, amelyeket rá kell, és akkor azt jelenti, hogy az utcának a víze egészen innen kint az utca tetőtől be fog tudni folyni, és legalábbis egy jó része el tud menni azon a csövön, és ami marad, akkor annak elegendő kellene legyen az a 300-as cső, ami van a oldalon. Az első másnapján már is szóltunk, kihívtuk a Megyei Katasztrófavédelmi Bizottságot, kijöttek, jegyzőkönyvezték. Ebben a pillanatban két kérésünk van benyújtva a minisztérium felé. Az egyik a Petőfi utca aszfaltburkolatának a megoldása, és a másik az Ady Endre utca végén lévő gát elvágása, és a mostani szintén 30 cm átmérőjű cső helyett egy 1 méter átmérőjű zsír beszerelése. Ezeknek az összértéke körülbelül 1 millió 100 000 lej, erre tettünk le kérést, erre tettünk le minden dokumentációt,
Éppen tegnap kellett kiegészítsük azzal, hogy igazoltuk, hogy benne van a közvagyonéletalmúban, és be van telekönyvezve, mihály betelekkönyveztük, és hogy nem fejlődik más nemzeti vagy uniós projekttel ezeknek a megoldása. Igazából azt mondhatom, hogy azzal biztatnak, hogy ezt a pénzt megkapnánk, és akkor ezt a két utcát ebből a szempontból meg tudnak javítani. Köszönöm. Én is meg szeretném köszönni Miklós Várek nevében, hogy a világítás ilyen szépen megújult a faluba. Viszont ugye, hogy Lajgödre kimaradt a rendszerből, ott egy égő van, azt most kicserélték, tehát most van egy világítás. Az ottani lakóknak a kérése az volna, hogy esetleg még egyet legalább lehetne tenni egy falra benne, már hogy befordul az utca, egy 50 méterre van egy, benne tovább már nincs világítás az utcába, hogy esetleg oda még egyre lehetne tenni. És jól értesültem, a Rózsatér utca az is kimaradt a projektből, ott is azt mondták, hogy esetleg még egyet oda is lehetne tenni. Ez itt Lórand, persze, hogy bemegyünk a faluba az első utca, igen. És ott jelezték, hogy van két fa, amelyiken vannak veszélyes algok, vagy valami ilyesmi, mondtak. Közterületen van a fa? Igen, közterületen. Jó, tehát amint mondtam, amikor teljesen lejelenti a cég, hogy most már nincs munka, akkor egy sötétbe bejárjuk, és akkor azt mondom, hogy a településeken az illető települési képviselőnek is szólunk, hogy nézzük meg együtt. Tehát ezt sötétbe kell bejárni, este fejegyül a villan, lejárjuk, látjuk ezeket a hiányosságokat és pótoljuk ki, mert most már tényleg azt mondhatjuk, hogy 98%-ban jó. És akkor azt a 2%-ot tegyük hozzá, hogy legyen 100%-ban jó. A támogatással pedig részünkről a szerencse, mindig elmondom, és a pályázat, ez visszacsatolok a Tókus Levente kérdéséhez is, hogy a pályázatokban az a jó, hogy önkéntesek olyan munkát végeznek el, amire mi is. És itt nézzünk körbe nyugodtan, tisztelt a kivételnek meg azt gondolja, nem volnánk képesek elvégezni. Mert olyan önkéntes munkákat tesznek be, amiket pénzbe egyszerűen nem lehet megfizetni. Tehát azok az emberek, akik felvállalják, hogy gyerekeket táboroztatnak, utaztatnak, kulturális rendezvényeket csinálnak, a saját idejükből, energiájukból és sok esetben a saját konkrét anyagi pénzügyi erőforrásaiból is annyit tesznek hozzá, amit hogyha csak a hivatal munkatársaira kellene hagyatkozni, vagy az önkormányzati képviselők, beleértve magamat is, munkájában nem tudnánk ezt megtenni. Éppen ezért, amikor azon gondolkodunk, hogy hova különítsünk el összegeket, akkor azt mondom, hogy igenis fontos, hogy az önkéntes civil szervezeteknek elkülönítsük. És itt még egyetlen dolgot emelnünk ki, az idén Tusványoson volt egy kerekasztal beszélgetés, ahol több székelyföldi város polgármesterével együtt vettem részt, 3 réteg kérdés volt, és az utolsó kérdés az volt, hogy mit csinálnak az illető önkormányzatok azokkal a költségvetési összegekkel, amit már nem kell működésre fordítani, és akkor gyakorlatilag az ott jelenlévő, azt hiszem 6 polgármester volt, Marosvásárhely, Csíkszél, Sepsiszentgyörgy, Gyergyó, Nyálátszerede, meg Barót. Gyakorlatilag egyöntetlen azt mondtuk, hogy mindenki kiemelte azt, hogy a civil szervezetek támogatása. És mindenki azon az alapon, hogy az ide befektetett lejek azok olyan közösségformáló és olyasfajta megmozdító erőt képviselnek, amelyeket hivatali alkalmazottakkal vagy képviselőkkel képtelenség elvégezni. Még egy kérdést szeretnék, nem kérdést mondani, hanem csak kihangsúlyozni, hogy a betűzött 5. és 6. napirendi pontoknak a sürgősségi mi voltát, azzal indokolom, hogy azt kérte volt az 5-ös napirendi pont esetében az Országos Befektetési Társaság, hogy amikor kijött a település rendészeti bizonylat, és ezt hétfőn adtuk ki, augusztus 21-i dátummal, akkor minél hamarabb ezt a határozatot hozzuk meg, tehát egyrészt, hogy látják a dokumentumban is, amit kiadtunk, másrészt pedig a tanácshatározat is. Tehát ez volt sürgős, hogy ne halasszuk el a következő tanácsülésre. A másik pedig a technika telepi területeknek a kérdése azért lesz sürgősség, mert hogy július elején le tudtuk szerződni a megvalósíthatósági tanulmányt, amit mondtam, hogy szeptember végéig el kell fogadjunk, de abban benne kell legyen az a műszaki megoldás is, hogy az autó hol megy be. És nem mondhatjuk, hogy a mező közepéről megy be, hanem be kell mutassuk, hogy igenis egy közútról megy be az autó. Tehát ezért fontos ez a
két napi rendi pont, hogy itt legyen. Kolléga, nem kapunk? Megjelölöm, kérdést tettem, következett nekem, hogy valahogy itt a asztalon beton mennyi ideig költ. Kérdeztem, mi az olagról, tehát a szemetes kocsi, ezelőtt másfél évvel betörtem a utcánál a rögcsöt, egy jön, hogy betonpős, betörött, és úgy öldültött meg, hogy azt a betörött pöcsöt kivették, és a többi arrébb itt akkor mondom, amikor meg lesz a másik, akkor betegődik a szélre. Azt mondja az illető, hogy ott, aki másfél éve várja, hogy mikor lesz betéve, mert a kocsi az, hogy jön, akkor most nem tudunk neki fordulni, ülök ki a sarkba belemillen, és a sarcot pucolja, és a kocsi nyomja vissza. A másik pedig az iskola melletti utcán, tehát pontosabban a Bántalansos utcájára laktam, betörött ott is a cső, a betoncső. És amit lehoz a víz, most már a sánc feltűnt, tehát a hordalékkal, a homokkal feltűntötte a család. Tehát aztán a másik pillanatban a jövő víz nem tud alatt átolni. Nincs itt az alpolgármester, de meggyakottam azért elmondani, de... Én is azt mondanám, tehát az első időig nem tudtam, tehát ezeket az apró közterület fenntartási munkákat az alpolgármester vezeti, ő biztos tudott róla, tehát ő mondta, de nem így is egész. A másik pedig azért jó, hogy jönnek a képviselők ezekre, mert hogy mindent nem látnak. Tehát aki ott van, ott években a bizonyos... Lehetséges, hogy most a szemetes kocsi alatt törődben, mert másnap nagy kocsi nem járható. Ez a szemetes a legsúlyosabb, ami járta a most is van tőle. Kell mondani ezeket, és akkor álljál. Kérdés itt a tega takarításról, hogy szögesített a fejembe. Mennyit fizetünk a takarításra tegának a de ha már takarításra fizetünk, akkor miért egy különösebb főgésre fizetünk? Ugye a takarítás az azt jelenti, hogy van egy pár ember, aki seprűvel, lapáttal és egyébben csinál. Na most tavaly, amikor a seprőgépet alkalmaztuk, akkor azt mondtuk, hogy véget ért a téli szezon, és olyan seprőgépet kértünk, amely az útszélére lerakodott téli szórást, meg ami az útszélén szokott keletkezni, azt felszedi. Na most ez nagyjából is volt, tehát ahol az aszfalt minősége megfelelő volt, most fel is szedte, nem is volt semmi probléma. Ahol viszont az aszfalt nem volt olyan, ott nem lehetett. Tehát, hogyha megnézzük akkor, hogy mit csinálnak ezek az emberek, ezt fontos elmondani. Tehát ők azok, akik részt vesznek elsősorban ilyen nyári időben a kaszálásban. Tehát a kaszálásában a közterületeknek, ami azt jelenti, hogy a központ, a tömbházak, az utak mellett, amit nem tudunk gépileg lekaszálni, ezeket mind ők végzik. Amikor fákat kell felnyessünk, akkor azokat a fa felnyesséseket szintén kivágást nem, mert a szakcéggel kell csinálni. Amikor bármilyen sózási munka van, tehát megtölteni a ládákat, utána sócolni, stb. Virágoknak az öntözését mi végezzük. Ha megnézik a koránkálik, akkor 6 és 7 között ezek az emberek minden nap itt vannak és indulnak a központba mindenfelé. Az iskoláknak szóló fa felvágásában rendszeresen ott vagyunk. Tehát fát felvágni, berakni. Nem mindenütt egyformán, mert vannak olyan fa közösségek, hogy önkéntes munkával jobban válnak, vannak, akik kevésbé állnak be. Ezen kívül pedig mindig, amikor valami sürgősségi probléma van, tehát például van egy olyan vízdefekt, amit a vizesek nem tudnak egyedül megoldani, akkor oda is teszünk még ezekből az emberekből. Amikor van valamilyen rendezvény, például a Városligeti Városnapok, akkor is a területnek a kicsivekelését, a átjáró eligazítását, a kicivekelését, a személy folyamatos szedését, kukát kiürítését, utána az egész eltakarítását, sátor felállítástól lebontásig mindent ők végeznek. Tehát én azt mondom, hogy azok az emberek, akik ezt a fizikai munkát végzik, teljes egészében megfelelően dolgoznak. Itt igazából a városnak az aspektusa, hogy tisztábbnak tűnhetne, azon múlik főleg, hogy legyenek a felületek aszfaltozottak, és ne csak úgy, hogy aszfalt, aztán még van valami, és utána jön egy sánc vagy egy járta, hanem minden felület legyen befejezve, és ami nagyon jó volna, az egy könnyebb seprőgép, ahol ezeket az aszfaltos felületeket mondjuk 2 hetente végig lehetne menni, és azokat az egyszerű nem lerakódott szemeteket, ami cigarettacsikből, elhullott száraz levélből, az
útszélére fújt porból, ezeket fel lehetne venni. De egy ilyen seprőgépnek a beszerzése is, tehát a legegyszerűbb beszerzés, ami nyilván nem kabinos, nem autókormányon megy, hanem csak taszítani kell, az is 20 000 euróval kezdődik, és ebben a pillanatban a költségvetésünkben nincs rá lehetőség. Még annyit hozzátennék, hogy szó világításról, a posta előtt is ilyen sötét volt, mert a központ fele vannak, onnan kifele van a irodalátók, megint vannak, de pont a posta előtt. Az esti séta, tehát tisztelettel várjuk a foci vezetőt, hogy mutassuk meg ezeket a sötét fülöket. Másolóként. Tudta, nem lévünk, akkor a így ülés beszalunk, kellemes délután mindenkinek. Köszönöm a jelenlétét. Köszönjük szépen, kellemes délután. Köszönjük.